Jó estét kívánok! Önök a kék lámpásokat látják. Tartsanak velünk! Megduplázódott a halállal végződő balesetek száma a megyében, éppen ezért új baleset megelőzési kampány indul. Az Autós Nagy Koalíció az érzelmekre ható akcióval a veszélyek elkerülésére hívja fel a figyelmet. Törött célvédők, üvegdarabok, roncsok az úttesten, hárman vesztették életüket a 81-es főúton Magyaralmás és Sörét között nemrég, amikor három személyautó ütközött egymásnak. A tragédiában több ember is megsérült, és éppen az ilyen és ehhez hasonló esetek és veszélyhelyzetek elkerülése miatt indít baleset megelőzési kampányt az utakon az Autós Nagy Koalíció. Alapvetően az emberek érzelmi alapon döntenek, nem racionálisan, és hát szeretnénk a közlekedőket arról meggyőzni, hogy úgy közlekedjenek, mintha a számukra legfontosabb emberek lennének körülöttük. És alapvetően csak költői a kérdés, hogy ön nyomná a gázt nagy sebességgel egy sík utcában, ha a gyereke pattogtatja az út szélén a labdát a járdán. A szakemberek új módszerrel vennék rá az autósokat a biztonságos közlekedésre. Az érzelmekre építő baleset megelőzési programban azt szeretnék elérni, hogy mindenki úgy vigyázzon a másikra, mint egy hozzá közel álló emberről lenne szó. A kampányt meghirdető Autós Nagy Koalíció vezetője kiemelte, hogy az agresszív stílus növeli a baleset veszélyt. Idén több baleset volt az utakon, mint tavaly ugyanebben az időszakban. Sajnos az idei évben a tavalyihoz képest közel 10%-kal több halálos közlekedés baleset volt Magyarországon, vagy halott, mint a tavalyi évben. Ugye én változatlan azt gondolom, hogy nem szeretnék sorrendet felállítani, nem lehet ezt jól megmondani, biztos, hogy közrejátszik a sebesség nem helyes megválasztása, a kanyarodás szabályainak a nem figyelembe vétele. És a tragédiával végződő balesetek száma ráadásul jóval országos átlag feletti a megyénkben. De nem csak ez az adat, hanem a balesetek okai is beszédesek. A KSH adatai szerint a 2018-as első félévi baleseti statisztikai számok lesújtó képet mutatnak Fejérben. Nem csak mindenben rosszabbak vagyunk, mint az országos átlag, de az előző évhez képest is jelentősen romlott a helyzet. Fejérben az év első fél évében 333 személyi sérüléssel járó közúti közlekedési baleset történt, ami az országos balesetek 4,4%-a. Számuk egy év alatt jelentős mértékben 9,2%-kal emelkedett. Szeretnék minden közlekedőt arra kérni, hogy aki a pohár után nyújt, az onnantól kezdve már nevezessen, illetve nagyon fontos elsősorban a fiatalok felé lévő kérés, hogy alapvetően tegyék majd azt a dolgot meg, hogy amikor elmennek egy buliba és jól érzik magukat, akkor ha tudják azt, hogy a barátjuk már ivott, hogy tudatmódosító szert használt, hogy ez ma mai világban sajnos egy meglévő probléma, akkor egyrészt őt is beszéljék le arról, hogy vezessen, illetve tegyék azt meg, hogy ők se üljenek be mellé, és alapvetően az elmúlt időszakban több olyan balesetről hallottunk a médiákban is, ahol ugye fiatalok voltak sajnos a baleset részesei, és mindenki valamilyen fajta tudatmódosítószert használt. A halálos balesetek száma 9-ről 19-re nőtt, jelentősen meghaladva ezzel az országos átlagot, ami 3,4%. A közlekedési balesetekben összesen 501-en sérültek meg, 14%-kal többen, mint 2017 első fél évében. A halálos áldozatok száma is megduplázódott, összesen 22 embert vesztettünk el 2018 első fél évében Fejérben. A balesetek túlnyomó része, 96%-a járművezetők hibájából következett be. Leggyakrabban a sebesség nem megfelelő megválasztása és az elsőbség meg nem adása miatt.
Járőr, kábítószerkereső és nyomkövető kutyák versenyeztek 3 napon keresztül Baracskán. Idén is megszervezte a Közép-Dunántúli Országos Büntetés Végrehajtási Intézet a kutyavezetők és szolgálati kutyák nemzetközi versenyét. A baracskai börtön egyik rabja az őt kísérő fegyőre támadt. Az egyenruhásnak nem esett baja, hiszen kutyája megfékezte a támadót. A bírák nem bántak szűkmarkúan a pontokkal, hiszen egy jól elvégzett szituációs feladatot láttak. Lepusz! Ezen kívül a kutyák bemutatták, mennyire engedelmesek, de nyomkövetés és drogkeresés is volt a feladatok között. A baracskai intézet 8. alkalommal adott otthont a 3 napos versenynek. Nem véletlen, hiszen a 70-es években éppen itt kezdődött el a szolgálati kutyák kiképzése. Az EBEK elsősorban prevenciós tevékenységet végeznek. Immár 8. alkalommal sikerült megrendeznünk itt a Közép-Dunántúli Országos BV Intézetben Baracskán a szolgálati kutyavezetők és kutyák országos versenyét, ami azért különleges egy kicsit, mert a 70-es években itt kezdődött el a szolgálati kutyás tevékenység ebben az objektumban. Mit kell tudni egyébként ezeknek a kutyusoknak? Hát a szolgálati kutyáknak nagyon sokrétű a feladatú ellátásuk. Igazából, amire a verseny is szól, ugye járőr kategóriában, tehát őrzővédő tevékenységben, a szolgálati feladatuk inkább prevenciós jelleggel hasznosítható, alkalmazható. Kábítószerkereső kategóriában, illetve nyomkövető kategóriában indultak a versenyzők. És ami nagyon különleges, az, hogy a visegrádi négyek tagországai is elfogadták a meghívásunkat, illetve a társrendvédelmi szervektől, a rendőrség, a honvédség és a Nemzeti Adó és Vámhivatal is elfogadta a meghívásunkat. Illetve elméleti tesztlapot is ki kell tölteniük a kutyavezetőknek, tehát az elméleti tudásukról is szert tesznek, illetve lesz az utolsó napon egy fizikai ügyességi akadálypálya, amit szintén teljesíteniük kell a versenyzőknek. Egyébként itt az objektumban hány kutyus teljesít szolgálatot? Hát itt az objektumon kb. 10 kutya teljesít szolgálatot, itt ugye beleszámoljuk a növendékkutyákat, esetleg ami már nyugdíjazás előtt áll, és itt is természetesen, mivel a nyomkövetésnek nagyon nagy hagyományai vannak ebben az intézetben, itt viszonylag sok nyomkövető kutya van, illetve kábítószerkereső kutya és járőrkutya is, illetve ebben az intézetben találhatók az duál kutyák is, amit 2016 évben kezdtük meg saját képzés keretében, nyomkövető és kábítószerkereső feladatot is el tudnak látni. Mekkora segítség ők egyébként a hivatalos szerveknek? Én azt gondolom, hogy hatalmas segítség. Az élő erőben, a gazdálkodásban, hogy osszuk be a szolgálatot. Azért egy kutya és kutyavezető járőrpáros hatalmas visszatartó erővel jár, ha csak a járőrkutyákra gondolunk. Mindig azt gondolom, hogy a megelőző tevékenységben van nagyon nagy szerepük, természetesen a felderítésben is, de alapvetően a megelőzést célozzuk meg, és ha már tudják, pontosan tudják egyébként az intézetekben, a büntetésvégrehajtási intézetekben, hogy hol teljesítenek szolgálatot kutyák, ha járőrkutyát már látnak, már, ha még meg is fordul esetleg egy olyan gondolat a fejükben, hogy mondjuk olyat csinálnának, amit nem szabad, nagyon gyorsan elállnak tőle. Tehát a kutyának igazából nem kell alkalmaznunk a kutyát, a kutya jelenléte már garancia arra, hogy ne történjen egy esetleges rendkívüli esemény, és ez vonatkozik a kábítószerkereső kutyákra is. Hál' Isten, a nyomkövető kutyákra ritkán van szükségünk, azért is vettük célba azt, hogy ezek a nyomkövető kutyák kábítószerkereső munkát is végezzenek. Beszéljünk meg egy kicsit a versenyről, tulajdonképpen 3 napig zajlik majd itt Baracskán ez a verseny. Hányan jelentkeztek erre a versenyre, hányan jöttek erre a versenyre, milyen kategóriák vannak, milyen megmérettetések? Igen, 52-en jelentkeztek, 49-en értek ide megbetegedések miatt, és amit mondtam, járőr kategóriában, kábítószerkereső kategóriában és nyomkövető kategóriában mérik össze a tudásukat a versenyzők. Nagyon nyitott kiskutya. Zserbó a magyar büntetés végrehajtás legfiatalabb tagja, Vácon teljesít szolgálatot. A kis német juhász a versenyhez még fiatal, de 4 lábú társát és gazdáját elkísérte. Engelsdörfer Dávid 8 éve kapta első szolgálati kutyáját, akivel azóta is együtt dolgozik. Mellette kezdődött el Zserbó kiképzése. Én 10 éve vagyok a büntetés végrehajtás kötelékében, és 8 éve dolgozok szolgálati kutyákkal, és mindig is érdekeltek állatok, nagyon szerettem az állatokat, és kaptam lehetőséget annak idején, hogy szolgálati kutyákkal foglalkozhassak.
És gondolom azóta nem bántad meg, hiszen már a második kutyus is hozzád került. Milyen egyébként velük dolgozni? Milyenek a mindennapjaitok? Hiszen nem csak dolgoztok, hanem utána együtt is mentek tulajdonképpen haza. Igazából nagyon szeretek a kutyákkal dolgozni, igazából a napjaim nagy részét a családom és a kutyák teszik ki. Tréningezésből állnak a napjaink, és persze ugyebár van nekem szolgálti kutyám is, és azzal a kutatásaink. Van már egy nagyobb kutyanálad, ővele már több éve szolgálatot teljesítetek. Hogyan teltek az eddigi évek, és hogyan került képbe Zserbó, aki ugye a legfiatalabb tulajdonképpen az országban, mondhatjuk azt, hogy az országban? Most egy szolgálati kutyám az jelenleg 7 éves, 6 éve dolgozunk együtt, és a országos parancsnokságtól Sámmári Alezres úrnőtől kaptam egy lehetőséget, hogy Szlovákiában készültek szolgálati kutyát vásárolni, és megki felhívott, hogy szeretnék-e részt venni a kölyök kutya programba, és igen, mondtam természetesen azonnal. Tudnak egyébként ők együtt működni, együtt dolgozni, vagy azért el kell őket szeparálni? Igazából egyszerre egy kutya dolgozik. El kell őket igen szeparálni munkavállalat. De természetesen a délutáni játékok azok együtt mennek. A háromnapos versenyen a rendőrség, a TEK, a Nemzeti Adó és Vámhivatal és a Magyar Honvédség csapatai is részt vesznek, valamint meghívást kaptak a Visegrádi négyek tagországainak legerősebb csapatai is. Tomboló szél és özönvíz sújtott le a viharszigetekre, több tucatnyi embert kellett kimenekíteni a térségből. Katasztrófavédelmi gyakorlatot szervezett a Magyar Vöröskereszt Dunaújvárosban. A nemzetközi gyakorlatban több mint 300-an vettek részt. Sokkos állapotban, mégis épségben hozták partra a Vöröskereszt önkéntesei azt a nőt, aki több tucatnyi társával együtt került bajba a képzeletbeli Felhőszigeten. A katasztrófavédelmi gyakorlat szituációja szerint hatalmas vihar tombolt a térségben, és a kialakult árvízhelyzet miatt 20 ember ragadt a területen. Bementünk csónakkal, hogy majd átjövünk a partra, de leállt a csónakunk, az övé meg elsüllyedt, és nem jött fel a vízből. Nem jött fel! A fiatal lány egy úgynevezett imitátor volt, akinek az volt a feladata, hogy úgy játssza el a sérült szerepét, hogy viselkedésével fokozza a pszichikai feszültséget. A Vöröskereszt katasztrófavédelmi szakmai vezetője azt mondja, a fiatalok által okozott stressz valódibbá teszi a résztvevők számára a gyakorlatot. A Magyar Vöröskeresztnél az a szlogenünk, hogy a felkészültségben hiszünk, és ezek a gyakorlatok pontosan arról szólnak, hogy a munkatársainkat, önkénteseinket, partnereinket felkészítsük arra, hogy egyes veszélyhelyzetekben milyen feladatokat kell ellátniuk. Ezen a gyakorlaton egy vihar csapott le, viharszigetek körzetére, és itt kell különböző mentési, ellátási feladatokat végrehajtaniuk a magyar és külföldi csapatoknak egyaránt. Mennyire komplex ez a feladat? Tudják-e a résztvevők, hogy mi vár rájuk az adott helyszíneken? Hogy kell elképzelni, és hányan vesznek részt ebben? Semmiképpen nem tudják a pontos gyakorlattervet a résztvevők. Számukra ez újdonság. Van egy csapat, aki a szervező csapat, aki a kárhelyek kialakításán, a szituációk kialakításán dolgozik. A résztvevők mind úgy érkeznek ide, hogy tegnap reggel kaptak egy e-mailt, mely szerint viharszigeten vihar csapott le, és áradások keletkeztek. Tehát ők teljesen abból indulnak ki, mint egy valós katasztrófa helyzetben tennék, azokból az információkból építkeznek. 320 fős a gyakorlat, ebből 40-50 fő az az imitátor, akik arra szolgálnak, hogy élethűbbé tegyék a gyakorlatot, illetve a sérülések ellátása, a pszichoszociális segítségnyújtás, amit nekik kell nyújtani, az egyfajta nyomást gyakoroljon a résztvevőkre. Az eltűnt személyek keresése előfordulhat egy ilyen szituációban, ahol hirtelen csap le egy vihar, esetleg kirándulók voltak a térségben, nem tudtak megfelelően tájékozódni, tehát őket meg kell keresni. Szerencsére érkezett három olyan csapat is, akiknek kereső kutyáik vannak, ők segítik a keresést, természetesen az élőláncos keresésen kívül. Előfordulhat egy ilyen szituációban, hogy megsérül egy négy lábú is, vele is történhet baleset. Itt ugye a résztvevőknek abban is tudniuk kell helytállni, hogy ellássák ezt az állatot.
Azt gondolom, hogy egy ilyen szituációra csak akkor tudunk igazából felkészülni, hogyha a prevencióra helyezzük a hangsúlyt. Vöröskereszténél van egy úgynevezett pszichoszociális felkészítő program, ami kifejezetten az ilyen nyomás alatt való munkavégzésre készíti fel a önkénteseinket, illetve a munkatársainkat. A sérültek mellett egy bajba jutott kutyát is a partra segítettek az önkéntesek, akik megoldották az állat szakszerű ellátását. A túlparton lévő önkénteseink jelzése alapján egy sérült kutyát fognak áthozni a vízimentő kollégáink. A kutyának valamilyen vágási sérülése van, vérzősebbel kell ellátni, és minél hamarabb biztonságos helyre juttatni. Itt a Vöröskereszt önkénteseinek nem csak az a legnagyobb feladata, hogy a sérült embereket, vagy akik ott ragadtak a túlparton, áthozzák biztonságos helyre, hanem más-más szituációkra is rá kell jönni. Ugye, melyek ezek, és hogyan tudnak rájönni? Alapvetően egy vihart követő szituációba helyeztük bele az önkénteseinket. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag a felderítéstől kezdve különböző közléseket kapnak, és ezeken a közléseken át önmaguknak kell felderíteni, meghatározni a helyzetet, és döntenek a saját kapacitásaik, erőforrásaik különböző helyszínekre történő kiküldésétől. A helyszínek között vannak olyanok, amelyek mondjuk ez is ilyen vízimentési, víziszállítási jellegűek, vannak olyanok, amelyek inkább a pszichoszociális segítségnyújtásra, csecsemőgondozásra, szociális, illetve humanitárius ellátásra mennek rá jobban. A Magyar Vöröskereszt célja az, hogy a humanitárius segítségnyújtással foglalkozó kollégáink, akik egy-egy ilyen veszélyhelyzetben az emberi szükségleteknek a minél hamarabbi, minél gyorsabb és minél teljesebb lefedésével foglalkoznak, egy begyakorolt, flottul működő rendszerben tudja végezni. A bajba jutott embereket a Magyar Vöröskereszt imitátor önkéntesei játsszák el. Az imitátorok olyan önkéntesek, akik gyakorlatilag egy sérülés vagy egy lelki állapot élethű megjelenítésére képesek. Ebben a helyzetben ők egy forgatókönyvet követnek. Mindenkinek van egy-egy szerepe, és ennek a szerepnek megfelelően különböző fontos információkat adnak át a gyakorlatozóknak. Tehát például azt, hogy milyen hozzátartozóikért aggódnak, hogy láttak valakit mondjuk vízbe zuhanni, hogy tudnak egy veszélyes pontról a szigeten valahol, és ezeket az apró információs cseppeket az ellátás közben az ellátóknak össze kell gyűjteni és fel kell használni. Tehát nem csak az a feladat, hogy egy sebet bekötözzenek, áthozzák a sérültet vagy megnyugtassák, hanem az is, hogy a lehető legtöbb a helyzetre vonatkozó információt megtudjanak. A komplex gyakorlatban több mint 300 magyar és külföldi vöröskeresztes vett részt, akik az elsősegélynyújtást, a pszichikai támaszadást és az eltűnt emberek felkutatását gyakorolták extrém körülmények között annak érdekében, hogy éles helyzetben az itt elsajátított technikák készségszinten működjenek. Megrepett a Paksi atomerőmű egyik fűtőelemének burkolata és radioaktív anyag került a levegőbe, ezért kellett beavatkozzon a Megyei Védelmi Bizottság alapon, legalábbis egy elképzelt katasztrófa szerint. A nukleáris balesetelhárítási gyakorlatot évente egyszer kell elvégezzék a térségben, ezzel a különböző védelmi szervek mellett a lakosságot is felkészítik egy esetleges katasztrófa szituációra. Ezzel a figyelmeztető jelzéssel kezdődött ma délelőtt a nukleáris balesetelhárítási gyakorlat alapon. Egy lehetséges katasztrófa helyzetet modelleztek délelőtt a Paks közeli településen. Az elképzett szituáció során megrepett az atomerőmű egyik fűtőelemének a burkolata, és nagy mennyiségű radioaktív anyag került a légtérbe. Ezért azonnali lépések megtételére volt szükség a környező településeken. A szituációban a lakosság védelme érdekében történnek lépések, jód tabletta kiosztása, a lakosság tájékoztatása és más egyéb lépések, amelyekről most a szakemberek egyeztetnek, és majd a gyakorlati végrehajtása is megtörténik. Nem sokkal a bajt jelző figyelmeztetést követően a helyi iskolában megkezdődtek a védelmi intézkedések. Első körben a diákok hermetikusan lezárták az épületet, hogy minél kevesebb radioaktív anyag kerüljön a légtérbe.
Mikor megérkezett a segítség, a gyerekeket arcukon porszűrő állarccal védőfelszerelésben 4 fős csoportokban menekítették ki az iskolából. Nagyon fontos, hogy ilyen szituációban a pánik elkerülése. Ezért is van nagy szükség éves szinten a maihoz hasonló gyakorlatok lebonyolítására. Persze egy hasonló nukleáris katasztrófa esetén rengeteg tényező, így például a szivárgás mértéke és az időjárás is befolyásolja azt, milyen gyorsan terjed a radioaktív sugárzás. Miután a gyakorlat során befejeződött a lakosság kimenekítése a fertőzött övezetből, a honvédség védelmi zászlóalja kezdte meg a felderítést, a településről távozókat pedig speciális sugárszennyezettségmérőkkel vizsgálták. A járműveket sugármentesítették. A szerdai gyakorlaton a honvédség, a katasztrófavédelem és a rendőrség mellett számtalan szervezet és bizottság működött közre 150 fővel, hogy egy esetleges tényleges katasztrófa helyzetben már mindenki tudja, mi a dolga. A jogszabály szerint a maihoz hasonló gyakorlatot a térségben évente egyszer el kell végezni. Új járőrautót kaptak a csalai polgárőrök. A csoport mostantól hatékonyabban felügyelheti a rendet nem csak a város részben, hanem a szeméttelepen és a város szélén is. Ezzel az autóval járőröznek mostantól nappal és éjjel is a polgárőrök csalán. A városrészben 2009 óta működik a csoport, és míg előtte gyakorlatilag minden másnap betörések miatt bosszankodtak a városrésziek, azóta megszűntek a bűncselekmények. Az új autóval hatékonyan figyelik nem csak a városrész, de a környék biztonságát is a jövőben. 2017 nyara óta próbálunk gépjárművet szerezni, és nem csak gépjárművet, mint más anyagi javakat ahhoz, hogy a település polgárőr csoportja ugye minden évben természetesen végre tudja hajtani a járőrzési feladatait. Elsősorban a járművel Csala belterületén fogunk ugye járőrzési feladatokat végrehajtani a város Nagyszombati útján, illetve a Deponia ZRT őrségével fogjuk majd a kapcsolatokat ápolni szorosan, illetve a település szomszédságában a István Major településhez fogunk majd még kijárni. Természetesen útba fogjuk eltenni a régi 811-es utat, ahol sajnos az utóbbi évek során tapasztalataink alapján mondhatom azt, hogy elmérgesedett az illegális szemét lerakat, és hát ennek a mondjuk rossz cselekedetnek a mondjuk úgy, hogy beszüntetését szeretnénk majd végrehajtani, legalábbis ennek a segítségére szeretnénk majd megoldást találni. Ahol az illegális szemétlerakókra vadásznak majd. A csoportnak egyébként korábban is volt autója, az azonban az évek során elhasználódott. Ezért volt szükség újra, amit az önkormányzat finanszírozott. 2009 óta működik a polgárőrcsoport, és azóta itt Csalán nem volt betörés, annyira hatékonyan és lelkesen működnek, csak csalaiak vannak ebben a csoportban, és egy nagyon elhasználódott járműt használtak, amit módunkban állt kicserélni. A közgyűlés döntése alapján a polgárőrségnek juttatott támogatásból a régi kistérségi orvosi ügyelet által használt autót vettük meg, ami egy rendkívül jó állapotú, megkímélt autó, úgyhogy nagyon hasznos lehet itt a csalaiak és a környék lakóinak biztonsága érdekében. A csalai polgárőr csoport 18 taggal működik, mindannyian a városrész lakói. Ez volt már a Kéklámpások. Köszönöm, hogy velünk tartottak. Vigyázzanak magukra. Viszontlátásra!